Az Antares Hungary Kft. 1995-ben alakult, magyar-olasz vegyes vállalatként. A cég profilja irodaszékgyártás és nagykereskedelem, viszonteladókkal történő együttműködésre rendezkedtünk be. Vállalatunk egy európai cégcsoport része, az Antares International Group további 6 országban van jelen, illetve 20 országba exportál. Cégünk hazai létszáma kb. 50 fő, évi 80-90 ezer széket állít elő, és körülbelül 2,5 milliárdos forgalmat generál. Csoportunk éves kibocsátása kb. 6-700 ezer darab szék. Az értékesítési volumen nettó 33-35 millió euró körül alakult az elmúlt években. Az Antares a legnagyobb hazai irodaszékgyártó. Az Antares 6 hektáros telephelyén a gyártás mindig kontrollált alapanyagokkal dolgozik, amelyeket cégcsoportunk szakértői által minősített európai és távol-keleti beszállítóktól szerzünk be. Raktárainkban egyidejűleg 30-35 ezer darab székhez szükséges alapanyag található. A gyártási berendezések a maguk kategóriájában a legjobbnak számítanak. A munkafolyamatok közül az első a szabászat, ahol szabászgéppel történik a kárpitok méretre vágása. A bőröket és a burkoláshoz használt anyagot lengőkaros préssel szabjuk, a kárpitozást speciális kárpitozó forgózsámolyokon, sorozatlövő kárpitozópisztolyokkal végezzük. Az ülés- és támlahúzatokat ipari varrógépekkel varják szakembereink. Ahogyan a kárpitozási, úgy az összeszerelési munkálatok műszaki alapját is légkompresszoros rendszer és az általa működtetett speciális csavarbehajtók jelentik. Extra igénybevételű széktípusainkat egy professzionális, számítógépvezérelt fárasztva tesztelőgéppel vetjük alá törésig, vagy 100 000 ciklusig tartó vizsgálatnak. A csomagoláshoz saját fejlesztésű csomagológépet alkalmazunk. E munkafolyamatok eredményeként üzemünk havonta 7-8 ezer darab széket bocsát ki, amelyeket azután viszonteladóinkhoz szállítunk. Vállalatunk nem csak a fizikailag előállított ülőbútorokat tekinti termékének, hanem az ergonómiát is, azaz a digitális dimenzióban dolgozó embert körülvevő eszközegyüttesben gondolkodunk, amelynek egyik legfontosabb eleme a forgószék. Partnereink bemutatótermünkben megtekinthetik és kipróbálhatják az ott kiállított tárgyalószékeket, forgószékeket, foteleket. A legtöbb termékünkre a törvényileg garantált 2 év helyett több évnyi jótállást adunk, így szavatolva a kiváló minőséget és az értékállóságot. Az általunk gyártott székeket közel 400 viszonteladó partnerünk forgalmazza országszerte. Az ő kiszolgálásukat 5 értékesítőnk és 7 tagú ügyfélszolgálatunk biztosítja. Az embereknek a hatékonyabb és egészségesebb ülőmunkához eszközöket készítünk, az üzleti ügyfeleinknek pedig gyors, pontos, megbízható irodaszék beszállítóként nyújtunk partneri szolgálatot.